Szeretném én felkérni a Clayton professzorat, hogy tartsa meg az ő előadását. Paul-al mi hát több mint 10 éve ismerjük egymást. Ő idén 65 éves, és 40 éve klinikai farmakológus, és a kutatási területe az mindig a táplálékokban és a növényekben felelhető bioaktív anyagokra terjed ki. Nagyon szorosan együttműködik bizonyos cégekkel, most már kormányzati hivatalokkal is a népegészségügyi helyzet javítása érdekében. Úgyhogy Paul, légy szíves, please come and hold your lecture. Hangot kérek vissza. Szkóristala Gábort kértük meg a tolmácsolásra, és köszönjük szépen, hogy elfogadta. Úgyhogy parancsolj. Well, first of all, thank you very much for attending. My original title was going to be Diet and Senescence and Politics, because you cannot separate these things. But I've been asked to concentrate on the science. Jó napot kívánok, és először is szeretném megköszönni, hogy eljöttek az előadásomra. Az eredeti cím az étrend, az öregedés és a politika lett volna, mert ezeket nem lehet elválasztani egymástól, de hát azt kérték, hogy koncentrálják inkább az első kettőre. I have a great admiration for the work that you do. I'm a clinical scientist, not a clinician. I could not do what you do. And I know that you work hard, that your hearts are in the right place. Nagyon tisztelem azt a munkát, amit végeznek. Én ugyanis kutatóként dolgozom, és nagyon tisztelem a klinikusok munkáját, amit én magam a saját belátásom szerint nem tudnék elvégezni. But where are your heads? De hová tették a fejüket? Because by any objective criteria, your efforts have been a disaster. Hiszen objektív kritériumok alapján az önök munkája gyakorlatilag katasztrofális. Every day, tides of human illness and misery wash into your surgeries, and you treat them the best that you can, and I know that you do a good job. Minden nap hatalmas mennyiségű beteg érkezik a műtőkbe, ahol önökkel találkoznak, és biztos vagyok benne, hogy önök a lehető legjobb képességeik alapján végzik el a munkájukat. But the reality is that outside your door, the water is rising. De a valóság az, hogy az önök ajtaja előtt egyre magasabbra emelkedik a víz szintje. Despite the best efforts of pharmaceutical medicine, that is crisis management medicine, our public health picture is appalling and it is deteriorating. A számok alapján a gyógyszerészet minden erőfeszítése ellenére a közegészségügyi helyzet, és ez mérhető, a közegészségügyi helyzet egyre rosszabb. In almost every different disease category, we see increases in the frequency of these diseases, and we see a reduction in the age of onset in many of these conditions. Gyakorlatilag minden betegség típusban egyre növekszik az előfordulások mennyisége, az előfordulások száma. I don't have to emphasize, I think, the problem that we are seeing with overweight, obesity, and of course, type 2 diabetes. És az előfordulásoknak a kora pedig csökkent. Tehát az, hogy mikor fordulnak, milyen korban fordulnak elő ezek a betegségek, ugye nem kell említenem az elhízást, illetve a túlsúllyal kapcsolatos betegségek nagy számát. You can regard the diabetes as an acceleration of the aging process. Tulajdonképpen a cukorbetegséget tekinthetjük úgy is, mint az öregedési folyamat felgyorsulását. It is associated with a reduction of life expectancy of between 6 and 8 years. Nagyjából 6-8 évnyi várható élettartam csökkenéssel megfelel meg a cukorbetegség kialakulása. And increases the risk of many pathologies. And so we see increases in Alzheimer's disease, in the dementias in general, non-alcohol fatty liver disease, end-stage renal disease. All of these come together with the diabetes. És a diabétesszel kapcsolatban egy csomó másik betegség megjelenését is észleljük. Egyrészt az időskori demencia különböző állapotainak a megjelenését, a nem alkoholos típusú Non-alcoholic fatty liver disease. A zsírmáj típusú betegségek növekedését, illetve End-stage renal disease. End-stage renal disease.
Végstadium vesebetegség. Okay, so I could go on. The list is a very long one. We see all of these increasing. Hypertension, which relates to the abnormal, the pathological electrolyte ratio that we see in the diet in conjunction with endothelial dysfunction, which is also caused by the diet. És folytathatnám ugye a sort, a magas vérnyomás betegség, amit a felborult elektrolit arányra vezethetünk vissza, és így tovább, és így tovább. This is from the Swedish databases, which are amongst the best we have. They show that skeletal integrity is no longer as good as it used to be. Aztán a csontritkulás, amivel kapcsolatban itt a svéd adatbázisok adatait használjuk, mivel azok a legjobbak, az kiderült ezekből az adatokból, hogy a vázstabilitás, a vázrendszeri stabilitás sokkal rosszabb, mint a korábbi időszakokban volt. We all know that the allergic diseases are increasing, as are the autoimmune disorders. In other words, many different types of pathology, and all of them are showing very similar and very alarming increases. Mindannyian nagyon jól tudjuk, hogy az allergiás típusú megbetegedések száma is egyre nő, vele együtt az autoimmun betegségek, tehát egy csomó olyan patológia típus, ami mind kapcsolható valamilyen módon az étrendhez, és mindnek a száma, mindnek az előfordulási aránya folyamatosan növekszik. And finally, the cancers and the neurodevelopmental disorders, again showing the same pattern. És végül pedig ne felejtsük ki a sorból a rákot, illetve a patológiás Neurodevelopmental. Az idegfejlődés zavarokat. You can regard all of these diseases as being, if you like, diseases of civilization. Ezeket mind tekinthetjük civilizációs betegségnek, hogyha úgy tetszik. And according to these statistics, we have never been so civilized. És a statisztikák szerint ennyire civilizáltak még sosem voltunk. We cannot afford this level of civilization. Azt hiszem, hogy ezt a civilizációs szintet nem is engedhetjük meg magunknak. But if that's not enough, then let me appeal to the men in the audience and the women too. De ha ez nem volna elég, akkor hadd forduljak most a közönségben lévő urakhoz, és persze a hölgyekhez is. Because this same environment that is creating diseases of the liver, the heart, the kidneys, the brain, it is also damaging our sexuality. Mert mindaz a környezet, amely különböző betegségeket okoz a szívnek, a májnak, a vesének, és így tovább, az problémákat okoz a szexualitás terén is. Hypoactive sexual desire disorder has never been as common as it is today. A hipoaktív szexuális vágy szindróma sosem volt olyan mértékben elterjedt, mint ahogy ma. And this is not surprising. When we look at the details, we can see that somehow we have created an environment which is hostile to men. És hát ez nem meglepő, hiszen olyan környezetet hoztunk létre, amely ellenséges a férfiakkal szemben. I think it's well known that sperm counts are falling. We see more cancers involving the reproductive tract, but we are also seeing levels of testosterone falling in young and middle-aged healthy males. Azt hiszem, hogy ez nem titok, hogy a spermaszám csökkenőben van, egyre több a szaporodó rendszerrel kapcsolatos rák, megbetegedés, illetve a férfiak körében csökken a tesztoszteron szintje is. Both male and female fertility is falling now. Illetve mind a férfiak, mind pedig a nők termékenységi szintje csökken. In other words, this environment is not only harming us as individuals. If we continue in this path, within this generation, we will actually see a threat emerging to our very species. Tehát nem csak arról van szó, hogy az a környezet, amit létrehoztunk a magunk számára, az számunkra, mint egyének számára káros, hanem egyszerűen arról is van szó, hogy ez a környezet minket, mint fajt is fenyeget már. So why are we not doing more about this? Miért nem teszünk tehát ez ellen? Perhaps because we are becoming more stupid. Lehet, hogy azért, mert egyre hülyébbek leszünk. Because this same environment, which is damaging every other organ in the body, is also damaging our brains. Valószínűleg az a környezet, amely a szervezetünk minden egyes szervét károsítja, az károsítja az agyunkat is. This is a meta-analysis of studies using non-culturally embedded intelligence testing. Ez egy meta-analízise a nem kulturálisan beépült, non-culturally embedded?
Sorry. It utilizes, it's a neurological test. It is not based on words or ideas. Tehát nem kulturálisan megalapozott területeket vizsgál, hanem egy neurológiai felmérésről van szó. And the results are unequivocal. Within the last generation, maybe two, we have seen a reduction in the average healthy population. We have fallen by 15 IQ points. Ez pedig azt mutatja, ez a metaanalízis, hogy az elmúlt 2 generáció során az IQ, az átlagos IQ érték a 15%-nyit csökkent. 15 IQ points is 15 pontnyit, bocsánat. 15 IQ points is highly significant. Ez pedig igen magas szám. And I am concerned about our children. És erősen aggódom a gyermekeink miatt. If that is, we are still capable of having children. Mármint persze abban az esetben, ha egyáltalán tudunk még gyerekeket csinálni. And here is the problem. We have been saturated by a concept of medicine that is forced on us by the pharmaceutical industry. A probléma pedig a következő, gyakorlatilag telítettek minket a gyógyszerészet, a gyógyszergyárak által ránk erőszakolt gyógyszerekkel. I compare this to the navigators and the sailors of the 19th century. Ezt a 19. századi hajósokhoz tudnám hasonlítani. They mapped the world, and they showed, for example, chains of islands, which they thought of as being completely separate. Ők fedezték föl, ők térképezték föl a világot, és ugye amikor mondjuk egy ilyen sziget sort, mint amilyen a képen látszik, a térképeken megjelöltek, ők ezeket úgy képzelték el, mint egymástól teljesen független, izolált szigeteket. This was the 19th century, and then in the 20th century, we began to have the technology to do underwater mapping, and now we could see for the first time that these islands were not separate, they were connected, they were the tips of a mountain range. Aztán ez volt ugye a 19. század, aztán eljött a 20. század, és megjött a technológiánk ahhoz, hogy a víz alatti rétegeket is fel tudjuk térképezni, és akkor kiderült, hogy ezek nem különálló szigetek, hanem egymással összekapcsolt szigetek, egymással összekapcsolt területek, amelyek tulajdonképpen egy víz alatti hegyláncnak a részei, a csúcsai. So, let us consider the 20th century doctor. Nézzük akkor, hogy mi a helyzet a 20. századi orvosokkal. From a 20th century perspective, there you have cancer, heart disease, dementia, and osteoporosis. A 20. századi orvoslás szempontjából ugye a különálló betegségeket látunk, különáll a rák, különáll annak a szívbetegségek, a csontritkulás és így tovább. Now let us take a jump into the 21st century. És akkor most ugorjunk a 21. században. Now we can see, finally, that these diseases are not distinct, that they are simply the tops of a mountain range, and the name of that mountain range, which is mostly underwater, is chronic inflammation. Most már látjuk, hogy ezek a betegségek nem különálló szigetek, hanem egy hegyláncnak a különböző csúcsai, és ennek a hegyláncnak a neve, ennek a betegség hegyláncnak a neve toxikus gyulladás, krónikus gyulladás. So this is why when you see a 60 or 70 or an 80-year-old who is presenting, for example, with age-related cognitive decline, you will also find in that same subject chronic inflammation manifesting as the preclinical symptoms of many other degenerative diseases. Tehát, hogyha találkozunk egy 60-70 éves pácienssel, akinek a kognitív képességei csökkenőben vannak, akkor biztosak lehetünk benne, hogy ennek a hátterében a krónikus gyulladás, különböző területeken meglévő krónikus gyulladás húzódhat meg, ami akár már több évtizede is kialakult a szervezetében. The chronic inflammation will manifest itself initially in one condition, typically, but that is almost a matter of chance. It is influenced by specific lifestyle factors, by specific genetic factors, but if they have the signs of one chronic degenerative disease, you know that the process of chronic inflammation is taking place inside that patient, and it is damaging other organs and tissues as well. Ez a krónikus gyulladás általában egy krónikus degeneratív betegség formájában jelenik meg először, de biztosak lehetünk benne, hogy ha ilyen betegséggel találkozunk, ilyen krónikus degeneratív betegséggel találkozunk, akkor az a krónikus gyulladásnak a következménye, és akár a többi típusú krónikus degeneratív betegség formájában is a későbbiekben majd elő fog jönni. We now understand that
almost all of these conditions. In fact, we do not know of a single degenerative disease which does not involve chronic inflammation. Most már tudjuk, hogy ezek a betegségtípusok mind, és igazából tulajdonképpen talán nincs is olyan krónikus degeneratív betegség, amely nem kapcsolódik valamilyen módon a krónikus gyulladáshoz. So now let me try to explain how chronic inflammation can cause so many different diseases, the machinery. Most pedig hadd magyarázzam el, hogy hogyan lehetséges az, hogy a krónikus gyulladás ennyi különböző típusú betegséget tud okozni. After the process is started, first of all we must require an inflammatory stimulus, and I will talk about that later. But once this has occurred in the body, it activates a cascade of lipid mediators. Az első lépés, és erre majd részletesen visszatérünk a későbbiekben, hogy ez hogy történik, de minden esetre ahhoz, hogy az első lépés elkezdődjön, ahhoz szükség van valamilyen gyulladás ösztönzőre, hogy ezek mik lehetnek, arról beszélünk majd később, és ez beindít egy csomó lipidmediátor folyamatot. One of the enzymes that is at the apex of this pyramid is phospholipase A2. Az egyik olyan enzim, ami kulcsfontosságú szerepet játszik ebben, ez sorry, what is the enzyme? Phospholipase A2. A phospholipase A2. And this acts on phosphatidyl phospholipids, which are of course the basic constituents of all cell membranes. Ez pedig a foszfolipideket veszi munkába, amelyek pedig a sejt membrán fontos alkotóelemei. Depending on whether those phosphatidyl phospholipids contain saturated fatty acids, omega-3s or omega-6s, that will determine the profile of the lipid mediators. Attól függően, hogy ezek tartalmaznak-e omega-3, illetve omega-6 zsírsavakat, attól függően alakul ki az, hogy milyen profil mentén lépnek aktivitásba. Some of these mediators are pro-inflammatory, others are anti-inflammatory. And the most critical factor here is the ratio of omega-3 and omega-6 fatty acids in the diet. Mármint, hogy a lipidmediátorok milyen módon lépnek hatásba, és ugye a lipidmediátorok közül vannak, amelyek gyulladás csökkentőek, vannak, amelyek gyulladás serkentőek. Az, hogy melyik aktiválódik ezek közül, azt elsősorban az omega-3 és az omega-6 zsírsavak aránya határozza meg. If you, as most people today, have an excess of omega-6s, these mediators will be predominantly pro-inflammatory. Amennyiben a szervezetünkben az omega-6 zsírsavak vannak túlsúlyban, ahogy az a legtöbbünkre igaz, akkor a gyulladás serkentő, gyulladás keltő hatások érvényesülnek a mediátorokban. And they will cause, in different parts of the body, erythema, swelling and edema. És ezek a mediátorok a test különböző részein bőrpírt, duzzanatot, illetve ödémát fognak okozni. But that is not yet causing tissue damage. De ez még nem okoz károsodást a szövetekben. That is caused by the second stage of chronic inflammation. Ezt a krónikus gyulladás második stádiuma okozza majd. At the bottom of this cascade of mediators, you have a sequence which leads to the rupture of lysosomal enzymes and the release of lysosomal enzymes. A következő lépés pedig a liposzomális enzimek felszabadulása. These are matrix metalloproteases and proteases which act in a coordinated fashion to cause destruction of the extracellular matrix. Ezek okozzák egymással együttműködésben az extracelluláris mátrixban a károsodást. These are highly tissue destructive. És ez már igen káros a szövetekre vonatkozóan. If these enzymes are released in or near cartilage, you will, over time, the cartilage will be eroded and you end up with osteoarthritis. Ha ezek az enzimek a porcok közelében szabadulnak fel, akkor azok lassan elpusztítják a porcot magát. If these enzymes are predominantly being released in bone, then over time there will be a reduction of osteoid in the bone, followed by inevitably a loss of bone mineral density, and you move slowly towards osteoporosis. Hogyha a csontok környezetében, illetve csontokban fejlődnek ki, akkor az oszteoidok számát csökkentik, és ezáltal előbb-utóbb elvezetnek a csontritkuláshoz. If it is occurring in the linings of your arteries, then that will become a focus of
tissue destruction, ulceration, and the accumulation of immune cells, leading to the development of atheroma and hypertension. Ha ezek az artériák környékén halmozódnak fel, akkor azok elvezetnek az érfalak gyengüléséhez, illetve az érfalakon történő zsír lerakódáshoz. These enzymes are also critically involved in tumor growth, in angiogenesis, and in metastatic spread. Ezek az enzimek kulcsfontosságú szerepet játszanak a tumorok keletkezésében, az angiogenezisben és a metasztázisok keletkezésében is. There is a nutritional component which is extremely good at blocking those enzymes, and they are the polyphenols. Van egy olyan étrend alkotó elem, amely kiváló ezeknek az enzimeknek a blokkolásában, ezek pedig a polifenolok. If you have enough omega-3s and enough polyphenols, you do not have chronic inflammation. Ha elegendő omega-3 zsírsav van a szervezetünkben, illetve elegendő mennyiségű polifenol, akkor nem fog kialakulni a szervezetünkben a krónikus gyulladás. We know this from a study of the diets consumed in the so-called blue zones, which occur both geographically and also have been identified as temporal locations in time. Ezt az úgynevezett kék zónákban végzett étrendi kutatás igazolja, amely kék zónák egyrészt földrajzilag körülhatároltak, másrészt pedig időben körülhatároltak, tehát időben eltérő időszakokban voltak bizonyos helyeken. But we no longer eat enough omega-3s or polyphenols. I'll show you some data after this, and as a result, we are very vulnerable to chronic inflammation, and therefore we are very vulnerable to degenerative disease. De már nem fogyasztunk kellő mennyiségű omega-3 zsírsavat, illetve polifenolokat, és ennek köszönhetően a kitettségünk jelentősen megnőtt a krónikus gyulladással szemben, és a krónikus gyulladás következtében a különböző krónikus degeneratív betegségekkel szemben is. According to the best data we have, it is as if our bodies are best adapted to consuming omega-3s and omega-6s in a ratio of approximately 1:1 or 2:1. A rendelkezésünkre álló legjobb adatok alapján arra a következtetésre jutottunk, hogy az omega-3 és omega-6 zsírsavak aránya ideális esetben valahol az 1:1 között kellene, hogy legyen. But if we look at consumption patterns over time, we know that for a number of technical and agricultural reasons, after 1900, our intake of 3 declines, our intake of 6 starts to increase. De ha megnézzük, hogy az idő függvényében hogyan alakult a bevitele ezeknek a zsírsavaknak, akkor azt látjuk, hogy valahol az 1900-as évek környékén az omega-3 bevitel elkezdett csökkenni, miközben az omega-6 bevitel elkezdett nőni, különböző mezőgazdasági trendeknek köszönhetően. Our intake of polyphenols has also declined alarmingly. A polifenol bevitelünk is kétségbejtő mértékben csökken. The government recommends that we should eat 5 portions of fruit and vegetables a day. The average consumption in most of Europe and in North America is less than 3. Általában az étrendi ajánlások szerint a napi bevitelnek, a napi gyümölcs bevitelnek 5 adagnak kellene lennie, ezzel szemben az átlag 3-nál is kevesebb. Now the mid-Victorians in England, which is a very well documented blue zone, were eating 10 portions of fruit and vegetables a day, at least 10. A Viktória korban, Angliában, ami egy nagyon jól dokumentált, étrendi szempontból nagyon jól dokumentált úgynevezett kék zóna, amiknek a kutatásáról volt szó, 10 adag gyümölcsöt fogyasztottak naponta átlagosan. But they were consuming varieties of fruits and vegetables which are quite different to the ones we eat today. Analyses have been done, and we know that the levels of polyphenols in the fruits and vegetables at that time were approximately 3 times what we see today. Ráadásul ezek a gyümölcsök más fajták voltak, mint amiket ma fogyasztunk, és a kutatások kimutatták, hogy ezeknek a típusú gyümölcsöknek a polifenol tartalma a mainak a 3-szorosa volt. The mathematics is quite simple. We're eating a third of the fruits and vegetables they ate. Those fruits and vegetables contain a third of the polyphenols that they ate. We're eating 10% of the Victorian levels. Hát innen nagyon egyszerű kiszámolni, ugye 1/3 esszük annak a mennyiségnek, amit ők ettek, és ráadásul az, amit megeszünk, az a polifenol, az akkori polifenol tartalomnak az 1/3 tartalmazza, tehát az akkori polifenol bevitelnek a 10%-át visszük be ma. They did not have chronic inflammation, and as a result, their frequency of degenerative disease was approximately 10% of what we see today.
Akkoriban nem volt jellemző a krónikus gyulladás, és ennek következtében a krónikus degeneratív megbetegedések száma is 10%-a volt a mainak. And it is important to note that this was in a population that had a life expectancy at the age of 5 that is the same as our life expectancy today. És ezt fontos megjegyezni, hogy ez egy olyan társadalomban történt, amelynek a 5 éves korban várható élettartama megegyezett a maival. They did not spend 10% of GDP on healthcare. They spent less than 0.5% of GDP on healthcare. És ráadásul nem költötték a GDP-nek a 10%-át egészségügyre, a 0,5%-ánál kevesebbet költöttek. They didn't need any more. És nem is volt többre szükség. So, there is a consensus now that an excess of 6 to 3 drives chronic inflammation, and it is deeply implicated in all of these conditions. Hát az már a közmegegyezésé vált, hogy a krónikus gyulladás kialakulásáért az omega 6 és 3 zsírsavak aránya felelős, és hogy a krónikus gyulladás vezethet mindezekhez a betegségekhez. And this has led to governmental and scientific recommendations. This in 2005 came from the Nordic Council of Ministers. They said for better public health we should have a 6-to-3 ratio below 5-to-1. Ez pedig különböző kormányzati, illetve egészségügyi ajánlásokhoz vezetett. Itt például az első, ami 2005-ben született, ez az északi miniszterek tanácsa nevű szervezetnek az ajánlása, akik a bevitelt, az omega 6 és 3 zsírsavak bevitelét 5:1 arányban jelölték meg. But the politicians are always a long way behind the science. And so here is a statement from the wonderful Artemis Simopoulos, who is in fact the president of the Center for Genetics at NIH. She says we should be between 1-to-1 and 2-to-1. De hát ugye a politikusok mindig a tudomány mögött kullognak. A tudósok ezzel szemben, a kiváló Artemis Simopoulos, aki mára a genetikai kutatóintézet vezetője lett, ők 1:1 és a 2:1 arány között jelölték meg az ideális arányt. But here's the problem. Here's the problem. We have commoditized omega-6 fatty acids. De ugye a probléma az ez, mert a legtöbb tömegtermelésben előállított élelmiszerben az omega 6 zsírsavak aránya a magas. Part of the time I live in the Midwest of the United States, and all you can see for 100 miles in every direction is soy and corn, soy and corn. It's fields of omega-6. Az életem egyik szakaszában az amerikai középnyugaton éltem, és az ember a középnyugaton gyakorlatilag nem lát mást, hogyha utazik, mint kilométer hosszan szója ültetvények, illetve kukorica ültetvények, vagyis omega 6 zsírsav. Perhaps some of you recognize that as soy. Valószínűleg többen felismerték, hogy itt szója látható ezen a... Now, we eat soy protein. It is present in many processed foods, but we also feed soy and corn, which is full of linoleic acid, to our livestock. De egyrészt nagyon sok szójából származó zsírt eszünk meg mi magunk is, de a szójából származó táplálékokkal tápláljuk, etetjük az állatainkat. So you take meat and eggs, and then you cook it in plant oil, and of course you have a huge excess of omega-6 fatty acids in the 21st century processed diet. Tehát fogjuk a húst, és kisütjük növényi zsíradékban, ami szintén tele van omega 6 zsírsavval, és hát így érjük el a 21. századi étrendet. Which is why, when you measure people's lipid profile, you find the 6-to-3 ratio is excessive, dangerously excessive. Hát ez az oka annak, hogyha megmérjük az emberek lipid profilját, akkor azt látjuk, hogy az omega 6 és 3 zsírsavak aránya veszélyesen felborult. I work with a research group at the University of Trondheim in Norway, and we have now carried out well over 100,000 blood tests all over the world measuring 6-to-3 ratios. It is the best and most securely validated database that currently exists. Dolgozom egy kutatócsoportban a Trondheimi Egyetemen Norvégiában, és ebben a kutatócsoporttal már több mint 100 000 ember vérmintáját vettük le világszerte, ez az egyik legmegbízhatóbb adatbázis, és ott az ő lipid profiljukat megnéztük. So, the optimal ratio 2-to-1, our European average is now 15-to-1.
A 2 az 1-hez ideális arányhoz képest az európai átlag 15 az 1-hez. You can see here that older subjects have a slightly better ratio. Azt látjuk, hogy az idősebb alanyok esetében egy picit jobb ez az arány. Because when we get to the age of 60 or 65, we start to worry about our health. We start to take fish oil supplements or eat oily fish. And so things get a little better, but not better enough. Ez azért van, mert amikor az ember eléri a 60 éves életkort, akkor elkezd jobban aggódni az egészsége miatt, és megpróbál egy kicsit egészségesebben étkezni, több halat fogyaszt, de ez okozza, hogy a kép egy kicsit jobb, de nem elég jó. But let us look at America, because I spend a lot of my working life there. Americans, if you think we're sick, the Americans are sicker. De nézzük egy kicsit Amerikát, én ugyanis a karrierem jelentős részét Amerikában töltöttem, és hát hogyha azt gondoljuk, hogy mi betegek vagyunk, akkor az amerikaiak még nálunk is jóval betegebbek. So this is taken from the Journal of the Proceedings of the Mayo Clinic. It's good data. And what that shows us is that 70% of Americans are on one prescription drug, and 1 in 5 are taking 5 or more. This is a very heavily medicated society. A Mayo Klinika adatai alapján, ami szintén egy nagyon megbízható adatforrás, azt látjuk, hogy az amerikai lakosság 70%-a szed legalább egy vényköteles gyógyszert rendszeresen, 20%-a pedig 5-nél többet. Let's put this in perspective. Americans are 5% of the world's population, but they are consuming over half of all the pharmaceutical products in the world. Vizsgáljuk meg ezt egy kicsit összehasonlításban is, hogy Amerikában él a világ populációjának 5%-a, akik a teljes gyógyszerfogyasztásnak a több mint 50%-áért felelősek. Tehát ők fogyasztják el a világ gyógyszerfogyasztásának 53%-át. They're consuming 80% of all prescription painkillers. A vényköteles fájdalomcsillapítóknak a 80%-át Amerikában fogyasztják el. And an overrepresentative percentage of antidepressants. És elképesztő mennyiségű antidepresszáns. So, what can we draw from this? Have they simply been brainwashed by the pharmaceutical industry, who advertise their products every 5 minutes on every television station? Mire következtethetünk ebből? Egyszerűen az történt, hogy agymosást hajtott végre rajtunk a gyógyszeripar, akik gyakorlatilag 5 percenként reklámozzák minden tévécsatornán a termékeiket? Are Americans merely the most neurotic people in the world? Vagy az amerikaiak a legneurotikusabbak a világon? Or is it really more painful and more depressing to be an American than any other kind of person? Vagy tényleg fájdalmasabb és depresszívebb élmény amerikainak lenni, mint bárhol máshol élni a világon? Here's the answer. This is based on, this was in 2014, that's now over 6,000 tests. The average 6-to-3 ratio in America, thanks to their diet, is now 25-to-1. Itt a válasz. Ez egy 2014-es állapota ennek a kutatásnak, most már több mint 6000 tesztet végeztek el, 6000 vérmintát vettek le, és ebből az derül ki, hogy az amerikaiak omega-6, omega-3 zsírsav aránya tipikusan 24 az 1-hez körül alakul. So of course they have more chronic inflammation. Tehát nyilvánvaló, hogy a krónikus gyulladás az esetükben sokkal nagyobb arányú. This has happened in only 2 generations, this increase in linolenic acid. Ez a növekedés mindössze 2 generáció alatt zajlott le, ment végbe. I include a chimpanzee here to provide a baseline. This is not an American chimpanzee. És egy csimpánzt használtam a viszonyítási alapnak, de nem amerikai csimpánzról van szó. So, now you can understand why the Americans require so many painkillers. If you have chronic inflammation, you have pain. Tehát ez a válasz arra, hogy miért fogyasztanak az amerikaiak annyi fájdalomcsillapítót. Ugye, ha az embernek krónikus gyulladása van, akkor vannak fájdalmai. If you have chronic inflammation, you also have more likelihood of depression. Chronic inflammation is a component in depressive illness. Ha krónikus gyulladásban szenvedünk, akkor nagyobb az esélye a depresszió kialakulásának is. A krónikus gyulladás a depresszió egyik oka. So the Americans really do need that medication. It is the direct result of the diet that they eat. Tehát valóban az amerikaiaknak szüksége van erre a mennyiségű gyógyszerre, annak az eredményeképpen, amilyen étrendet fogyasztanak. And if our European political leaders accept FATCA and GATCA, which will basically turn Europe into a satrapy and dependency of America, we will go down the same road. És hogyha az európai politikusok aláírják a szabadkereskedelmi egyezményt az Egyesült Államokkal, akkor mi is ugyanerre a sorsra fogunk jutni.
I promised no politics, but I couldn't resist. Megígértem az elején, hogy nem fogok politikáról beszélni, de nem tudtam megállni. So, this leads to a situation where what can we say, what are the guidelines we should follow, what can we achieve if we start to consider our patients from this perspective? Itt érdemes egy pillantást vetni arra, hogy mit tudnánk elérni akkor, hogyha a pácienseinkre ebből a szempontból vetnénk egy pillantást. Okay, the EFSA claims, and this is important because this regulates what we can legitimately say. They say that if you take 3 grams a day of these fish, these marine omega-3s, it will contribute to normal blood pressure and normal blood triglycerides. Az Európai Élelmiszerbiztonsági Hatóság ajánlása szerint, hogyha 3 gram, naponta 3 gram omega-3 zsírsavat fogyasztunk, azzal hozzájárulunk a normál vérnyomás szintünk beállításához. So everybody takes fish oil capsules. Tehát mindenki elkezdett halolaj kapszulát szedni. Why bother? De miért? Do any of you take a fish oil capsules? Sorry? I'm asking, does anybody here take a fish oil capsule? Van valaki önök között, aki szed halolaj kapszulát? Okay, it has no effect whatsoever. Egyáltalán semmilyen hatása nincsen. It has a talismanic value. A talizmán értéke megvan persze. Because the reality is that fish oil trials, the last 6 major fish oil studies have shown clearly that fish oil has no protective effect. Ugyanis a legutóbb lefolytatott tanulmányok, vizsgálatok, nagy halolajjal kapcsolatos vizsgálatok kimutatták, hogy a halolajnak semmilyen jótékony hatása nincsen. And the reason for that is that the fish oil industry, the supplement industry, has made some serious mistakes. Ennek az oka pedig az, hogy az étrend kiegészítőket gyártó ipar, a cégek, amelyek halolaj készítményeket állítanak elő, igen nagy hibát vétettek. Omega-3s are highly vulnerable to oxidation, and when they oxidize, they become pro-inflammatory. Ugyanis az omega-3 zsírsav az nagyban kitett az oxidációnak, és amennyiben oxidálódik, akkor már gyulladás serkentő hatása van. Now, if I take fish oil, if I eat it, that's not like pouring fish oil into a glass beaker. I'm pouring that fish oil into a human environment, which is very reactive, very oxidative. Ha az ember elfogyasztja a halolajat, akkor az nem ugyanaz történik, mint amikor egy kémcsőbe töltünk halolajat, és azt megvizsgáljuk, hiszen ez egy élő szervezet, amely reakcióba lép a halolajjal. Especially if I am a smoker, if I'm eating a poor diet, or if I already have inflammatory stress. Ez különösen akkor veszélyes, hogyha az ember dohányzik, ha rossz étrendet követ, illetve hogyha már kialakult a szervezetében a krónikus gyulladás. The industry has done a great disservice to us all. They have used the wrong antioxidants. És az étrend kiegészítőket előállító ipar nem szolgálta javunkra, nem tette a javunkra, amikor nem a megfelelő antioxidást választotta ki. These are typically the antioxidants that are used. They are not the antioxidants that occur in nature. Ezek a tipikus antioxidánsok, amelyeket használnak, ezek nem olyan antioxidánsok, amelyek előfordulnak a természetben. Now you think that omega-3s should come from fish oil, but they don't. If you go back to the Inuit diet, Bang and Duerberg, the Danes who did the original work, the Inuits that they looked at did not eat oily fish, not much. They were eating marine mammals. Azt gondolnánk, hogy a halolajból kell származnia az omega-3 bevitelünknek, de hogyha megvizsgáljuk a kiinduló étrendet, az inuitok étrendjét, amit a norvég kutatók vizsgáltak, akkor azt találjuk, hogy igen, ők ettek halakat, de elsősorban tengeri emlősöket fogyasztottak, az volt a nagy része az étrendjüknek. And their source of fatty acids was from the blubber of whales and seals. And if you look at that blubber, it is not white or yellow like terrestrial animals, it is actually brown. It is a brown coloration. Bladder? Brown. No, sorry, is it the bladder? Blubber, the fat, the fat under the skin. Tehát itt a zsírszövetet látunk, tengeri emlősökből származó zsírszövetet látunk, és azt látjuk, hogy ennek a zsírszövetnek a színe nem fehér, hanem ilyen barnás-vöröses színű. Where does that brown come from? It comes from the same place that the omega-3s come from. Honnan jön ez a barna szín?
ugyanonnan jön, mint ahonnan az omega-3 zsírsavak. It is the cold water marine algae that make the omega-3. A hidegvízi tengeri algákból származik, amelyek az omega-3-at előállítják. How is it possible for these fatty acids, which are very fragile, to move through the plankton, through the krill, the fish, larger fish, marine mammals, and then to the apex predator, the Inuit? How is it possible for these fragile fatty acids to travel through 6 or 7 trophic layers over a period of up to 2 years and get into the Eskimos and still be unoxidized? Hogyan lehetséges az, hogy ezek a törékeny zsírsavak végig mennek ezen a táplálékláncon, ennek a táplálékláncnak akár 5-6 állomásán és a krillen, a különböző halakon, nagyobb halakon, aztán ragadozókon, és végül sértetlenül eljutnak az eszkimókhoz. The answer comes from the best biochemist of all, and that's nature. A válasz a legjobb biokémikustól származik, magától a természettől. The same marine algae that make the omega-3s also make a very, very particular antioxidant, which is called fluorotannin. Az algák, amelyek az omega-3 zsírsavat előállítanak ezen kívül még egy rendkívül hatékony antioxidánst is, a fluorotannint. It is a polyphenol with a very specific difference. Unlike any other polyphenol, it is lipid soluble, and so it migrates with the omega-3s. They migrate together. It is not a single system, it is a binary weapon. They migrate together all the way through the food chain into the apex predator. Ez a polifenol a többiektől jelentős mértékben eltérően zsírban oldódó, és éppen ezért együtt vándorol az omega-3 zsírsavval. Tehát ez nem egy egyelemű rendszer, hanem egy kételemű rendszer, egy két élő fegyver, hogyha tetszik, és ez a két elem együtt vándorol, és ez a polifenol megvédi az omega-3 zsírsavat az út során. So the Inuit, their fantastic freedom from degenerative disease traditionally was not just the omega-3s, it was the combination of the omega-3s and the polyphenols. Tehát az inuitok legendás mentessége a krónikus degeneratív betegségektől nem csak az omega-3 zsírsavaknak volt köszönhető, hanem az omega-3 zsírsavaknak és ezeknek a polifenoloknak a kombinációjának volt köszönhető. And that whole food chain, that whole biological sequence starts here. És az egész élelmiszerlánc, az egész biológiai sorozat az itt kezdődik. When we test this particular antioxidant, the fluorotannins, in an ex vivo system, where we look at the oxidation of fatty acids, omega-3s, you can see there are very, very significant differences. Amikor a fluorotanninok antioxidáns viselkedését tanulmányozzuk ex vivo, akkor nagyon különböző eredményeket kapunk. If we oxidize krill oil with astaxanthin, you can see that it is entirely oxidized within 90 minutes. Hogyha krillolajat astaxantinnal oxidálunk, akkor azt látjuk, hogy 90 percen belül oxidálódik az egész. What that means is it is mostly oxidized before it has left your stomach. Tehát gyakorlatilag oxidálódik azelőtt, hogy elhagyná a gyomrot. Here's omega-3s with vitamin E, cod liver oil and vitamin E. It's better, now it's up to 15 hours, so some of that oil, some of those fatty acids will be incorporated in your cell membranes. A következő két oszlopban omega-3 zsírsavat és E-vitamint látunk, illetve tőkehalolajat E-vitaminnal. Ezeknél egy kicsit jobb a helyzet, itt már nem zajlik le az oxidáció a gyomorból való távozás előtt, tehát valamennyi része felszívódik ezeknek a zsírsavaknak. But if we take that fish oil and add to it a lipophile polyphenol, not fluorotannin, but saccharoidoids from olives, they're similar. Under those conditions, we see that the oxidation of these fish oils does not even start at 30 hours. De hogyha vesszük a halolajat és a polifenolt, de nem fluorotannint, hanem egy olívaolaj származékot adunk hozzá, ami ehhez nagyon hasonló hatású, akkor azt látjuk, hogy 30 órán belül meg se kezdődik az oxidáció. These lipophilic polyphenols are so good at protecting the omega-3s that they are now being used by the fish processing industry to extend the shelf life of fish, and they're extremely effective. Ezek a polifenolok annyira jók az oxidáció megakadályozásában, hogy a hal
ipar a hal konzerválásra, hal tartósításra használja ezeket a szereket, és rendkívül hatékonyan, rendkívül jól működnek. And this is one reason they're so effective. This, of course, is an LDL cholesterol particle, and here you see the protein backbone, that is the apoprotein B100, and this is the lipid content of the LDL particle. Ennek pedig a következő az oka, itt egy LDL részecskét láthatunk, itt látható a fehérje gerince, és itt a lipid tartalom. And this is how the lipophile polyphenols work. They bind to the protein, but they sit in the lipid fraction. They were designed by nature to do this. A polifenolok, ezek a típusú polifenolok pedig a következőképpen működnek. Egyrészt kapcsolódnak a fehérje gerinchez is, de kapcsolódnak a lipidekhez is. So LDL cholesterol that is protected with this antioxidant will take its omega-3 and deliver it all the way to the peripheral tissues where it can be incorporated into cell membranes. Tehát ez által, az antioxidáns által védett omega-3 zsírsavak el fognak jutni a sejtekhez, és be fognak épülni a sejtmembránba. And when this particle gets to the peripheral tissues, it deposits not only the omega-3, but also the polyphenol. So you have a dual anti-inflammatory effect. És ráadásul ugye nem csak az omega-3 zsírsav jut el a szövetekbe, hanem eljut a polifenol is, tehát kettős tároló kapacitás jön létre, egyrészt egy omega-3 illetve raktár, illetve létrejön a polifenol raktár is, ami folyamatosan védi az omega-3 raktárat. I'll just show you this very quickly. The fluorotannins don't taste very good. So the companies that I'm interested in working with are using olive polyphenols. They have the same properties, but they have a better flavor profile. Gyorsan menjünk végig ezen az ábrán. Először is a fluorotanninokról annyit szeretnék elmondani, ezeknek elég rossz az íze. Éppen ezért azok a cégek, amelyekkel én együttműködésben vagyok, általában az olívaolajból származó polifenolokat használnak, amelyek nagyon hasonló tulajdonságokkal rendelkeznek, de az íz karakterük sokkal jobb. Now these polyphenols have a very high bioavailability. They're unlike the curcuminoids or the green tea or the cocoa flavonols. They have very high bioavailability, and this is recognized by EFSA. Ezek a polifenolok a természetben nagyon nagy mértékben elérhetőek szemben mondjuk a kurkuminnal vagy más antioxidánsokkal, és ez a hatóságnak is feltűnt már. They have accepted the claim that olive polyphenols and the fluorotannins from seaweed are identical, really. They protect blood lipids from oxidative stress at a dose of over 5 milligrams. Ezek az EFSA, az Európai Élelmiszerbiztonsági Hatóság ajánlásában az szerepel, illetve ajánlásában az szerepel, hogy a vérben lévő lipideket már napi kevesebb, mint 5 mg olívaolajból származó polifenol is megvédi. This is 100 times or more potent than almost any other polyphenol. Tehát ez gyakorlatilag 100 times? Yeah. 100 times? More potent. A hatékonyságában a 100-szorosa ennek a polifenolnak a hatékonysága a többi típusú polifenolokhoz. So what does this mean clinically? Well, we don't know yet what it means clinically, but we do have preclinical data. Mit jelent ez klinikai szempontból? Ezt még egyelőre nem tudjuk megmondani, de preklinikus adatokkal rendelkezünk már. So these are knockout mice with a very, very high incidence of cardiovascular, cerebrovascular disease. And if you give them this combination of the olive oil polyphenols and the fish oil, there is no atherogenesis at all. Egy kísérletben egereknek adtak be olívaolaj és fókaolaj kombinációját, és ez teljes egészében megállította az erekben való zsírlerakódást. I do not have any clinical trial data to share with you. I can only tell you very limited experience that I've had with a small number of clients. Klinikai kutatások egyelőre nem állnak rendelkezésre, ezeket az adatokat csak néhány pácienssel végzett kutatások alapján tudom önökkel megosztani. And what I've seen in serial angiograms, if you give patients this kind of combination, atheroma melts.
azt láttuk ezekben az esetekben, hogyha a páciensek rendszeresen szedik ezeket a polifenolokat, akkor az ateróma gyakorlatilag leolvad. I see. Well, this doesn't look very good because okay, forget that. I'll just make the general point. This relates to what Szabolcs was talking about earlier. Ez kapcsolódik ahhoz, amiről Szabolcs beszélt korábban. We've become much less physically active than our grandparents and our great-grandparents. We're eating much less, and you can see this is physical activity, and this is food. We're eating a little more than we need. Maybe we're getting too heavy, but it's a paradox. On the surface, it looks as if we have too many calories. Inside, we're starving, as Szabolcs showed us. Ugye a fizikai aktivitásunk jelentősen lecsökkent az előző generációkhoz képest, viszont valamivel többet eszünk. Ez egy paradox állapothoz vezethet, hiszen kívülről úgy néz ki, mintha jól tápláltak lennénk, miközben, ahogy Szabolcs mondta, a valóságban alultápláltak vagyunk. So we're eating historically very little, and we're eating a lot of the wrong foods, a lot of empty calories. This shows a graph of sugar consumption in the United States. Nagyon rosszul táplálkozunk, nagyon sok úgynevezett üres kalóriát fogyasztunk el. Ez az ábra az Egyesült Államokban a cukorbevitel növekedését mutatja. Since 1860, where sugar consumption was 20 pounds a head, we are now close to 120 pounds of sugar a head per year in America. That's an extraordinary figure. Tehát az 1860-as adathoz képest, ami 20 font, nagyjából 10 kiló volt egy évben, most 120 fontnál tartunk, ami nagyjából 60 kiló egy évben fejenként. Of course, it's not just Coca-Cola, it's also PepsiCo and Dr. Pepper. Ezért nem csak a Coca-Cola felelős, természetesen Pepsi-Cola termékek is, mert a Dr. Pepper is ugyanúgy. Yeah, this is just another slide that shows the same thing. And of course, this kind of food is full of sugar as well as omega-6s. És természetesen nem csak maga a cukor, hanem az ezeken az ábrákon látható ételek is tele vannak cukorral. It's hard to believe, but the average American is now getting between 35 and 40% of all their calories from sugar, including high fructose corn syrup, and from soy oil. Hát meglehetősen hihetetlennek hangzik, de az átlagos amerikai a táplálékbevitelének, a kalóriabevitelének a 30-35%-át cukorból és szójaolajból biztosítja. Empty calories. More empty calories. Üres kalóriák, további üres kalóriák. Creating this situation where we see Americans, as we are, we're following in their footsteps, getting larger and larger and larger, but paradoxically, inside they have terrible micronutrient and phytonutrient profiles. Ez vezet át oda ahhoz a képhez, amit ma látunk, hogy az amerikaiak ugye egyre terebélyesebbek, és ugye mi is oda fogunk jutni, hogyha őket követjük, miközben ezek a hatalmas testek mikrotápanyagokban nagyon alultápláltak és nagyon szegények. So there are two separate problems here, chronic inflammation and type B malnutrition. Hát két problémával nézünk szembe. Egyrészt a B-típusú alultápláltsággal, a krónikus gyulladással és a B-típusú alultápláltsággal. So now I go back to the beginning. I talk about, this is where I'll show you a list of the factors that we now know are capable of switching on the chronic inflammatory sequence. Most akkor visszatérünk az előadásom elejére, ugye a közepén megnéztük azokat a faktorokat, amik a krónikus gyulladás kialakulásához vezethetnek. Okay, so excessive glycative stress, if you're eating too much sugar, that in itself causes inflammation through the age-rage interaction. A túlzott glikémiás stresszt, ez önmagában is krónikus gyulladáshoz vezethet. And this is paralleled by diabetes, of course, and by the related condition of sarcopenia. It leads to exactly the same pro-inflammatory stimulus. Illetve ezzel összefüggésben a cukorbetegség kialakul, és a cukorbetegséggel kapcsolatos szakropénia, ezek mind a krónikus gyulladások kialakulásához vezetnek. Now these people are often eating fast foods. The problem with fast foods is they have to be cooked at high temperatures. High temperatures produce pro-inflammatory compounds.
Aztán itt vannak ezek az emberek, akiknél a cukorbetegség kialakul, általában nagyon sok gyors ételt fogyasztanak. A gyors ételekkel az a probléma, hogy magas hőmérsékleten kell elkészíteni őket, a magas hőmérséklet pedig magas szintű oxidációt jelent. Which leads to an accumulation of adipose tissue, which at a certain point becomes infiltrated with macrophages and produces more pro-inflammatory cytokines. Ezzel pedig az a probléma, hogy ez jelentősen növeli a zsírszövetek kialakulását, amelyben pedig makrofág szövetek alakulnak ki. I have to mention smoking. No lecture of this sort would be complete without an anti-smoking message. Természetesen meg kell említenem a dohányzást is, hiszen egy ilyen típusú előadás nem lehet teljes a dohányzás ellenes kampány nélkül. And this diet, of course, also leads to type B malnutrition. És természetesen ez a típusú étrend elvezet a B-típusú alultápláltsághoz. So, most of you, as you sit here, you may not have pathology, clinically overt pathology, but the reality is that most of you are actually chronically inflamed. Tehát lehet, hogy önök, akik itt ülnek, önöknek nincsenek patológiás tüneteik, de nagy valószínűséggel önökben is dolgozik a krónikus gyulladás. There are certain symptoms which you do not have to be a specialist to be able to identify. Vannak bizonyos tünetek, amikhez nem kell szakértőnek lenni, hogy észrevegyük őket. If you have essential hypertension, you almost certainly have chronic inflammation. Hogyha valakinek magas a vérnyomása, akkor majdnem biztos, hogy krónikus gyulladásban szenved. Varicose veins and hemorrhoids are another classic type of symptom associated with chronic inflammation. A viszér szintén egy olyan típusú betegség, ami erősen utal a krónikus gyulladásra. És az aranyérbetegség is ilyen. Periodontal disease is another very obvious example. A foginy gyulladás egy másik nagyon egyértelmű példa. There is a very simple diagnostic test that you can now use. This gets right to the heart of the matter. This is based on a self-test, one pinprick, and it will tell you your 6:3 ratio, and in the forthcoming test, it will also give you your HS-CRP. Van egy nagyon egyszerű teszt, ennek a segítségével nagyon gyorsan és könnyen meg lehet állapítani az ember omega-6, omega-3 zsírsav arányát, illetve majd mutatunk egy másik tesztet is. We are working to add a polyphenol component also. This should be ready by next year. Szeretnénk egy polifenol komponenst is adni a teszt terméksorunkhoz jövőre, ha minden igaz, elkészülünk vele. In other words, we have arrived at a kind of grand unifying theory of medicine. Más szavakkal szólva elérkeztünk az orvoslás egységes, mindent átfogó elméletéhez. What we now understand is, in mechanistic detail, what it is about civilization that creates the diseases of civilization. És megértettük azt, mármint a működési mechanizmusát annak, hogy a civilizációs betegségek hogyan vannak kapcsolatban a civilizációs életmód különböző részeivel. This concept of chronic inflammation is the key that allows us to unlock these connections. A krónikus gyulladás az a koncepció, ami megadja a kulcsot ennek a megfejtéséhez. If we can treat people using dietary ingredients in a way that puts the fire out, at that point, the historical data tells us the risk of degenerative disease is reduced by approximately 90%. Ha étrend segítségével el tudjuk érni azt, hogy a tűzoltás szinten megszüntetjük a krónikus gyulladást a páciensekben, akkor gyakorlatilag, és ezt mutatják a történeti adatok, 10%-ra tudjuk csökkenteni a degeneratív krónikus betegségek kialakulásának esélyét. Leaving only the 10% where we know genetic factors play a role. Tehát gyakorlatilag ezzel ahhoz a 10%-hoz térünk vissza, ahol tudjuk, hogy genetikus faktorok miatt nagy a kockázata ezeknek a betegségeknek. The pharmaceutical industry is very aware of this. Ezt a gyógyszeripar is nagyon pontosan tudja. And they have created new regulations which make it impossible for us to talk about chronic inflammation. És olyan új szabályozást dolgoztak ki, amely ellehetetleníti azt, hogy a krónikus gyulladásról beszéljünk. Chronic inflammation is not a disease. It is a metabolic imbalance that eventually leads to disease. A krónikus gyulladás ugyanis nem betegség, ez a metabolizmus egyensúlyának az felborulása, ami viszont krónikus betegségek kialakulásához vezet. However,
The FDA, which is a notoriously corrupted agency, has bowed to the wishes of the pharmaceutical industry and now says chronic inflammation is a disease. Még az FDA is, ami egyébként a gyógyszergyártók által hát erősen korrumpált intézmény, mára azt mondja, hogy igenis a krónikus gyulladás betegség. That means that you can only say that you can treat chronic inflammation if you have a licensed pharmaceutical product. Ez pedig ugye azt jelenti, hogy csak akkor állíthatjuk azt, hogy gyógyítjuk a krónikus gyulladást, hogyha gyógyszerkönyvezett, regisztrált gyógyszer áll a rendelkezésünkre. But there are no drugs that treat chronic inflammation. De nincsen olyan gyógyszer, ami a krónikus gyulladást kezelné. This is a cynical exercise in cornering the market and preventing the development of a new medical paradigm. Ez egy meglehetősen cinikus piacvezérelt gondolkodás, ami megakadályozza az új paradigma térhódítását. I would describe this as a crime against humanity and public health malpractice at the very least. Én ezt gyakorlatilag emberiség ellenes bűntényként definiálnám. But I can talk to you because you are fellow clinicians and clinical scientists in a way that I cannot talk to the public. De önökkel beszélhetek, és önök a klinikus kollégáiknak el fogják tudni mondani az üzenetet úgy, ahogyan én közönség előtt nem beszélhetek. I can tell you what I know to be the scientific truth, and I hope that you can find ways of using these tools to improve the health not just of your patients, but of your families and yourselves. Elmondhatom önöknek a tudományos igazságot, és remélem, hogy ezt arra használják föl, hogy nem csak a pácienseik, hanem a családjuk és ismerőseik egészségét is javítják vele. Thank you. Köszönöm, hogy